6-án előválasztást szervez az RMDSZ Alfaluban. Közel 3,5 millió forintos adományt gyűjtött a gyertyói jégkorong szurkoló közössége koraszülött babák segítése céljából. Az őstojástól húsvétig címmel 1400 hímes tojás fotójával és 200 legendával jelent meg Kisné Portik Irén legújabb könyve. A hírcímek után köszöntöm a nézőket, a Fénypontot látják, március 5-én, jó estét kívánok! Előválasztásra készül a Gyergyóalfalvi RMDSZ, a tanácsosi és polgármesteri jelöltek március 9-én délig jelentkezhetnek. A mozgóurnás előválasztásra április 6-án kerül sor, még aznap eredményhirdetés is lesz. A Gyergyóalfalvi RMDSZ elnöke sajtótájékoztató keretében elsőként jelentette be a medencében, hogy előválasztással rangsorolják a jelölteket a közelgő helyhatósági választásokat illetően. Gál Szabolcs alfalvi RMDSZ elnök szerint az előválasztás a leglegitimebb formája a jelölt állításának, mivel így maga a közösség dönthet az elöljárók kilétéről. A helyi RMDSZ szervezet tulajdonképpen amióta én vagyok legalábbis az elnöke, 2016 és 2020-ban is előválasztást szervezett, és ennek a lényege tulajdonképpen ugye abban rejlik, hogy a lakosság részéről jöjjön a jelentkezés, tehát hogy kik szeretnének tanácsosi tisztséget betölteni, illetve maga a lakosság legyen az, aki meghatározza azt, hogy kik kerüljenek be nagyobb eséllyel úgymond a tanácsba. Tehát ez valójában egy előszavazás, egy előválasztás lesz, ami meghatározza a jelölteknek a rangsorolását. Úgy érezzük, úgy gondoljuk, hogy ez a legitimebb formája a jelöltállításnak, és szeretnénk, hogyha ezt a választási formát tudnánk érvényesíteni idén is. Így ezért meg is hirdettük már a jelentkezés lehetőségét, ami azt jelenti, hogy február 27-től március 9-ig lehet jelentkezni. Bárki jelentkezhet az RMDSZ színeiben tanácsosi vagy polgármester jelölt tisztségre. A feltétel az, hogy ha esetleg valaki nem RMDSZ tag, akkor annak RMDSZ tagnak, tehát be kell lépni az RMDSZ-be, és utána pedig a leadott szándéknyilatkozata, illetve motivációs levele alapján készül egy füzetecske, amit az előválasztások előtt ki fogunk hordani a település lakosaihoz, hogy mindenki informálódni tudjon arról, hogy kik lesznek a potenciális jelöltek, és amikor majd április 6-án lesz az előválasztás, akkor már feltétlenül mindenki fogja tudni azt, hogy a 19-20, attól függ, hogy hány jelölt adja le majd a jelentkezését, ki tudja választani azt a 15 személyt, akit úgy gondol, hogy a leghatékonyabban, a legcélszerűbben be tudja tölteni ezt a tisztséget. Az előző évekhez hasonlóan az előválasztás most is mozgóurnával történik, amit 18. életévüket betöltött fiatalok házról házra juttatnak el, illetve a tűzoltóság épületében állóurnás szavazásra is lesz lehetőség azok számára, akiket a fiatalok nem találnak otthon. Az előválasztás április 6-án szombaton lesz, még aznap sor kerül a szavazatszámlálásra és az alapján a jelöltek rangsorolására. 48 óra áll rendelkezésre az esetleges óvásokra, majd azt követően az alfalvi RMDSZ választmány összeállítja a június 9-i helyhatósági választásokra a végleges listát. A sajtótájékoztatón elhangzott, a jelenlegi RMDSZ csapat újra megméretteti magát, így Gál Szabolcs polgármester és Bege László Balázs alpolgármester is. Ingatlanadó kedvezményben részesíthetik jövő évtől az önkormányzatok azokat az állampolgárokat, akik idén legalább 3-szor vesznek részt véradáson. Erről rendelkezik az az RMDSZ által is kezdeményezett jogszabály, amely megadja a lehetőséget az önkormányzatoknak, hogy szabadon dönthessenek az adókedvezmény mértékéről és annak bevezetéséről. A törvény célja ösztönözni a véradást és segíteni az életmentő orvosi beavatkozásokat.
A jogszabályba foglalt adókedvezmény összevonható azzal a 10%-os adókedvezménnyel is, amelyet az adófizetők minden év március 31-ig vehetnek igénybe, ha az év első felében fizetik be adóikat az önkormányzatoknak. Az intézkedésről kedden szavazott a képviselőház plénuma. Kedden délelőtt került átadásra az az adomány, amelyet a Gyergyói Jégkorong közösség partnerségben a Gyergyói Hockey Klub csapatával gyűjtött a Plüss Kommando által indított Koraszülött Hadművelet című projektjére. A közel 3,5 millió forintos adomány 10 GHK mérkőzésen áttartó nyereményjáték során gyűlt össze. Jelentős összeg, közel 3,5 millió forint, vagyis mintegy 45 000 lej gyűlt össze azon a jótékonysági adománygyűjtésen, amelyet a Gyergyói Jégkorong közösség kezdeményezett partnerségben a Gyergyói Hockey Klub csapatával. Az adománygyűjtési akció tavaly októberben indult, és 10 mérkőzésen át tartott, amikor értékes GHK relikviákat nyerhettek a tombolát vásárló szurkolók, ezáltal segítve a magyarországi Plüss Kommando projektjét. Az összegyűjtött összeget jelképező emlékplakettet Gergely Imre GHK szurkoló adta át Nyilka Ildikónak, a Magyarországi Alapítvány az Alapítványokért közhasznú alapítvány kuratóriumi elnökének kedden délelőtt a Gyergyószentmiklósi műjégpályán. Elmondta, mindig is fontos volt a jégkorong közösség számára a segítségnyújtás. Nagyon örülök, hogy sikerült közel 3,5 millió forintot összegyűjteni a Gyergyói Jégkorongos közösségnek. A játékosaink ajánlottak fel különböző tárgyakat, meg ötletes egyéb ajándékokat arra, hogy az abból befolyó bevétel a Plüss Kommando szervezetet támogassa, és a Plüss Kommandon keresztül pedig a Csíkszeredai Kórház koraszülött osztálya kapjon egy értékes életmentő gépet. Ahogy az emlékpaketten is, amit átadunk, vagy átadtunk, írja, sokkal fontosabb a sportgyőzelmeknél az, hogyha ha legalább egy kisgyerek életén tudunk segíteni. Amit még szeretnék viszont elmondani, hogy, és ennek az átadásnak a kapcsán jutott eszembe, hogy pont ezelőtt 10 évvel zajlott, amikor itt szintén egy egyéb szurkolói közösség megmozdult a pályvilágítására, a akkor a Budapesten élő Csíkszeredai Sportklub szurkolók is csatlakoztak hozzá nagy erőkkel, 1 millió forintot gyűjtöttek, ami nekünk nagy segítség volt, és így gondolom, hogy most így 10 év után sikerült viszonoznunk Csíkszeredának azt a nagy lehetőséget. Remélem, hogy lesznek még hasonlók. Nyilka Ildikó kuratóriumi elnök elmondta, végtelenül hálás az itteni jégkorong közösségnek, hiszen egy hatalmas projekt megvalósulásához járultak hozzá. Hatalmas öröm a szívemnek, hogy mellénk állt a Gyergyói Hockey Klub szurkolói tábora, magyarul a közösség, és összegyűlt a közel 3,5 millió forint, hiszen ez egy 25 millió forintos projektre, egy jótékonysági projektre gyűlt össze, pontosan a Csíkszeredai, a koraszülött osztály, egy életmentő, Panda G életmentő gépre gyűjtöttünk, speciális okos babafészek csomagokra, amit a Plüss Kommando készít. Ezen felül a székelyudvarhelyi koraszülött osztálynak is, és a gyergyói szülészetnek is szeretnénk adományozni, tehát ebbe a 25 milliós projektbe ez a 3 város tartozik bele. Ami nekem nagyon fontos, ugye a tenyérnyi babák mentése, és tehát a koraszülött osztályok, ezek a babafészkek speciálisan azért készülnek, hiszen a fizikai és idegrendszeri fejlődés segítő eszközök. Az életmentő gép viszont az egy nagyon fontos gép, hiszen a vér oxigén szintjét méri, és így másodperc pontosságot ad, másodperc alapon tudnak segíteni, a picit időbe tudják menteni. Ezért is volt fontos nekem, hogy egy ilyen speciális gép is kerüljön a Csíkszeredai koraszülött osztályra. Nem állunk meg, hiszen tudjátok, hogy milyen fontos küldetés, és a 25 millió forinthoz még elég sok hiányzik, de nagyon nagy öröm, hogy itt lehetünk ma, és át tudjuk venni ezt a hatalmas adományt, ami a közösségi összefogásból gyűlt össze. Nyilka Ildikó hozzátette, bár a projekt megvalósulásához szükséges összeg töredéke gyűlt össze, de nagyon bizakodó és reméli, hogy további összefogással sikerül elérni a kitűzött célt. Most így a projekt a 3,5 millió forinttal, ugye nekünk még 2 millió forint gyűlt össze Magyarországon,
ami ez most már 5,5 millió, tehát a 25 millióig azért még van. Aki tud, az akár egy kávé árával tud segíteni nekünk, és most csináltunk egy egyesületet, a Plüss-Kommandó Egyesületet, tehát a 3,5% adótokkal is tudtok támogatni, hiszen tudjátok, hogy a legfontosabb a gyermekünk, és hogyha valaki idő előtt, egy baba idő előtt születik, az nagyon nagy traumát tud okozni egy családnak. 20 000 koraszülött születik évente itt Romániában, és több mint a fele nem éli túl. Ez egy nagyon-nagyon rossz arány. Magyarországon ugye ezeket segítem, és ott már 33 klinikán vagyunk ott, a Semmelweis klinika elismerte a munkánkat, ezekkel a speciális babafészek csomagokkal. És képzeljétek, hogy nem csak az idő előtt érkezett babáknak segítünk, hanem az időre érkezett babáknak is. Nekik is készítettünk babafészkeket, és hogyha bárki azokat a babafészkeket megvásárolja támogatási értékként, képzeljétek, hogy a koraszülött hadműveletünket segíti országosan. És ugye hát nem állunk meg, megyünk tovább, úgyhogy szurkoljatok, és én is azt tudom mondani, hogy hajrá GHK, hajrá pici hősök, nagyon-nagyon fontos küldetés, szeretném, hogyha segítenétek, mert egyedül ez nekem nem megy. Brenz Orbán, a Gyergyói Hockey Klub csapatkapitánya úgy nyilatkozott, örül, hogy egy ilyen fontos ügy részesei lehettek, és nagyon büszke a fiúkra, hogy nagylelkűen ajánlották fel a különböző személyes tárgyaikat. Our team just really wanted to help out in any way we could. We thought it was a good cause, and I was really proud of the guys for donating things of their own and looking in the community for things that could be donated for a good cause. A Plüss-Kommandó koraszülött hadművelet akciója tehát továbbra is folytatódik. Bárki, aki támogatni szeretné a csíkszeredai koraszülött babákat, a gyergyói újszülött és székelyudvarhelyi osztály pici babáit, akár egy kávé árával, annak számos módja és lehetősége van. Ezeket az érdeklődők megtalálják a Plüss-Kommandó Facebook oldalán és honlapján egyaránt. Az Itthon közösen a Holnapért Egyesület és a Szent István plébánia a Védd, amíg van sorozat keretén belül dr. Szucsú Zsuzsanna belgyógyász főorvos, kardiológus szakorvos szívbetegségek megelőzése című előadását március 13-án, szerdán 19 órától tartja a Gyergyószent Miklóson a Szent István plébánia nagy termében. Ismét minőségi és tartalmas kötet látott napvilágot Kisné Portik Irén tollából, aki már 30 éve kutatja a tojásjelképeket. Az Őstojástól Húsvétig című könyvben közel 200 olyan legenda, mítosz megtalálható, amely a tojásból eredezteti a világot, és 1400 hímes tojás fotójával is megörvendezteti a szerző az olvasókat. A tojás kultúrtörténeti monográfiája kiváló ajándék húsvétra. Kisné Portik Irén néprajzkutató több évtizede foglalkozik a tojások eredet és jelkép történetével. Gyűjtögetése közben nagyon sok anyagot talált a népi élet jeles napjai kapcsán a tojással összefüggésben, ezért úgy döntött, nem csak egy hímes tojás gyűjteményt tartalmazó kötetet állít össze, hanem elkészíti a tojás kultúrtörténeti monográfiáját. Mindenkit arra emlékeztetek, kell legyen olyan emléke, amikor szülei, nagyszülei a kezébe adnak egy tojást, és abból a tojásból valami csipogás halszik, és feltörik a tojáshéj, és lassan-lassan kikel belőle az élet maga. Egy látszólag élettelen tárgyból élet születik. Ezt gondolom, hogy minden idők emberét annyira megfogta, meghatotta, megváltoztatta a felfogását erről az úgynevezett élettelen tárgyról, hogy a jelkép tárába is beemelte, hiszen egyéb tárgyon ilyet nem láthatott. És ezért a tojás minden időkben az életnek, a születésnek, a mindenféle újjászületésnek, újrakezdésnek is a jelképe lett, és ebben a szimbólum értékében találjuk a húsvétban is jelen, amikor a tojás a maga kultikus szerepét és jellegét utolsó nagy alkalommal bontakoztatja ki. Nem hiszem, hogy lenne még a történelmünkben, az emberiség történetében olyan esemény, ami a tojást ennél magasabb piedesztára emelni, mint maga a húsvét, amikor a feltámadó Jézusnak úgy jelképe,
hogy közben a természeti népek szemléletét, ideológiáját hozza a nagy keresztényi ünnep húsvéti asztalára. A kötetben 1400 hímes tojás fotója is megtalálható. A hímes tojásokat 4 nagy csoportba lehet osztani, és ez a csodálatos jelképtár érdekes módon nem csak a húsvéti tojásokon van rajta. Rengeteg ásatási jegyzőkönyvet olvasok, amit az angol tudományos akadémia tesz közzé, és hát nyilvánvaló, hogy segítségemre vannak ennek a megértésében kollégáim. Tény, hogy a legrégebbi tojásleletre így tudtam rábukkanni, ami szerint a kötet 60. oldalánál látható az a képanyag, ami Afrika legdélebbi pontján Fokföldön, a parttól egy 60 kilométeres távolságra egy mészkő barlangban fedezték fel, nagy mennyiségben azokat a struc tojás héjakat, szám szerint 270-et, ami 4 cm 5 cm-nél nem kisebb, ennél kisebb töménytelen mennyiségben van, és a szénizotopos vizsgálat ezeket Krisztustól 65 000, Krisztus előtt 65 000-től 55 000-ig datálják. Tehát ez a legrégebbi tojás, festés, sőt karcolás emlék is. Ha megnézzük ezeket a tojáshéj maradékokat, hát nyilvánvaló, hogy utolsó percig használtak minden edényt, és tudjuk, hogy tartó alkalmatosságok voltak. Felmerül bennünk a kérdés, hogy attól, hogy ezeket még a tojás tartalmának elfogyasztása után is használták, miért kellett megfesteni, és miért kellett karcolni? Közel 200 mítosz, legenda található meg a könyvben, amelyek a tojásból eredeztetik a világot, és több ezer évvel Krisztus születését megelőző tojásjelképek is fellelhetőek benne. Húsvét az a Jézus feltámadásával kellene kezdődjön, de előtte hihetetlenül nagy mennyiségű tojási jelképek zömét látjuk. És akkor a világ múzeumaiban és óvott raktáraiban talált tojás jelképeket sorakoztatok fel, egészen a Fabergé tojásokig, amik a legpompásabbak, a legdrágásabbak, talán valami 40 millió dollárért kelt el az utolsó árverezéskor az egyik. Na hát az idő mélysége és az anyagiak magassága, ha helyes ez a hasonlat, akkor mind a kettő tartalmazza a tojás értékét, és első ízben a felsorolt 4 mintacsalád jegyében elemzem azokat a jelképeket, amik a tojáson rajta vannak, úgy, hogy megmutatom az előfordulását a tárgyi kultúra más területein is, sőt, igyekszem visszanyúlni rokonnépek, más népek jelképtárához, és azokban is ugyanazt a jelkép értéket felfedezve, ugyanazt a szimbolikus minőséget tolmácsolva igyekszem bemutatni őket. Kisné Portik Irén az Őstojástól húsvétig című könyve Gyergyószentmiklóson a Papírus könyvesboltban vásárolható meg 150 lej ellenében. Húsvétig számos könyvbemutató is lesz. Gyergyószentmiklóson március 14-én 17 órától a Salamon Ernő Gimnázium dísztermében ismertetik a tojás kultúrtörténeti monográfiáját. A Bernádi György által 1911-ben építtetett kultúrpalota Marosvásárhely legértékesebb műemlékei közé tartozik. Az épület több éven át tartó felújítás alatt ment át, felújították az épület főhomlokzatait, külső nyilászáróit, a főbejárat villamos berendezéseit, a megyei könyvtár udvarának kerítését, az épület belső termeiben is restaurációs munkálatok zajlottak.
Ünnepélyes keretek között adták át a felújított Marosvásárhelyi Kultúrpalotát. A regionális operatív programból finanszírozott munkálatok összértéke 10,9 millió lej, ebből mintegy 6 millió lej volt az uniós támogatás. A Bernádi György által 1911-ben építtetett ingatlan Marosvásárhely legértékesebb műemlékei közé tartozik. Büszkeséggel tölt el, hogy ma itt állhatunk és átadhatjuk a felújított kultúrpalotát. Én azt hiszem, hogy ez egy nagyon különleges nap, nem csak számomra, nem csak a megyei tanács alkalmazottjai vagy a Maros megyei múzeum alkalmazottjai számára, hanem minden Maros megyei és marosvásárhelyi lakos számára, mivel tudjuk, egy emblematikus épület, ez egy szimbólum, amellyel mindannyian büszkélkedünk, és ugyanakkor tudjuk, hogy nem csak hogy egy nagyon erős kulturális központ, hanem ugyanakkor egy turisztikai attrakció is. Felújították az épület főhomlokzatait, külső nyílászáróit, a főbejárat villamos berendezéseit, a megyei könyvtár udvarának kerítését. A tető szerkezetét is megjavították, a sérült cserepeket, kúpcserepeket és csúcsdíszeket a pécsi Zsolnai vállalat által gyártott, az eredetivel megegyező kerámia elemekkel pótolták. Restaurálták a homlokzati fém díszítő elemeket és feliratokat, a külső kőelemeket és mozaikokat. A palota leglátványosabb részének tartott tükörteremben felújították a belső burkolatokat, helyreállították a falak, oszlopok és mennyezet eredeti díszítését, felújították a vászonképeket, a lámpákat, a lambériát és a parkettát. A palota mindig is a közművelődés egyik legfontosabbig is alappillére volt Marosvásárhelyen. 2017-ben kezdődött ez a felújítás, és nagyon boldogok és büszkék vagyunk arra, hogy ez hogy sikerült. Ugyan volt egy 7 éves időszak, amikor a Covid miatt, illetve az első fővállalkozóval való szerződésbontás, mert egy kicsit talán elhúzódott ez az egész, emiatt meg is nőttek az árak, hiszen közben emelkedtek ezek az építkezési árak, úgyhogy itt egy Európai Uniós projektről beszélünk, amit masszívan meg kellett azért támogasson fenntartunk a Maros megyei tanács. Eredetileg Európai Uniós támogatás 6 millió lej volt, ebből hozzátett még 5 millió lejt a Maros megyei tanács is, és itt elsősorban a főhomlokzatok, a tető nagyon fontos volt, meg az beázott a kultúrpalota, és a tükörteremnek a felújításáról van szó. Kisebb munkálatokat végeztünk a kisteremben, nagyteremben, illetve megújult az orgona is. Tegnap este az átadás alkalmából a Maros megyei tanács és a Maros megyei múzeum közös szervezésében a Marosvásárhelyi Állami Filharmónia ingyenes ünnepi hangversenyére invitálták a nagy közönséget. Ám bár a hivatalos átadás megtörtént, a kiállító terek felújítása még zajlik. A munkálatokat önerőből finanszírozza a megyei tanács. Az elhangzottak szerint idén befejezik a munkát, így egészében használható lesz az épület. 35 hátrányos helyzetű fiatal végezhet ingyenesen sofőriskolát a Jogosítvány a Jövőhöz program 9. kiírásában, adja hírül a MOL Románia és a Közösségért Alapítvány. A hátrányos helyzetű fiatalok összesen 140 000 lej értékű támogatásban részesülnek a sofőriskola költségeinek fedezésére. A Jogosítvány a Jövőhöz programban 381 fiatal nyújtott be pályázatot tavaly november és idén január között, és a kiértékelés után 35 hátrányos helyzetű fiatalnak biztosítják a sofőriskola költségeinek és járulékos kiadásainak fedezését. Az ország 39 megyéjéből és a fővárosból is érkeztek pályázatok. A nyertes pályázók névsora megtekinthető a Közösségért Alapítvány honlapján. A betétdíjas visszaváltási rendszer 2023. november 30-án indult el Romániában. Egy február végi összesítés szerint több mint 18 millió italcsomagolást váltottak vissza Romániában. A visszaváltás növekvő tendenciát mutat, de a rendszer még nem működik rendesen. Több mint 18 millió italcsomagolást váltottak vissza Romániában február 28-ai adatok szerint a betétdíjas rendszerben. Erről Mircea Feket környezetvédelmi miniszter számolt be.
Növekedés az előző hónapokhoz képest, decemberben ugyanis 30 000, januárban pedig 2,2 millió italcsomagolást sikerült begyűjteni a lakosságtól. A szaktárca vezető számításai szerint februárban meg fogja haladni a 20 milliót a visszaváltott csomagolások száma. Amint arról korábban beszámoltunk, a betétdíjas visszaváltási rendszer 2023. november 30-án indult el. A miniszter szerint a visszaváltási rendszer még nem működik tökéletesen, de folyamatosan dolgoznak a rendszer javításán. Egy ilyen rendszerhiba a miniszter szerint azok a gazdasági szereplők, amelyek vonakodnak részt venni a rendszerben, ám hangsúlyozta, a betétdíjas visszaváltási rendszerben való aktív részvétel kötelezettsége mindenkire vonatkozik. Híreink végén megköszönöm a figyelmet, a folytatásban Maradj mozgásban című műsorunk következik. Friss hírekkel holnap is várom Önöket, viszontlátásra! Hírműsorunkat támogatja a Polimed Anna gyógyszertárak, Székelyföld legellátottabb gyógyszertárai. Műsorvezetőnk ruháját a Westdream biztosította.